elkezdtem ott álmodni. És kinek szoktatok álmodni? Mondjad? Köszönöm, megtetszünk is erre kinyitálok földön, hogy megújjuk a szemében, és inkább jót vagy rosszat szoktad lenni. Jó. Hát képzeljétek el, én sajnos szoktam rosszat is. De most elmesélem neked az egyik álmomat, és ti fogjátok eldönteni, hogy ez jó álom van, vagy jó szükség. Az a feladat most, hogy be volt fülejetek.
nem kiabál, aki majszol, hanem eszik, nagyon ügyesen. Aki majszol, az eszik, és mi azt fogjuk kiabálni, hogy majszol. Most már érted? Na szuper, figyelj, mutatom még egyszer, hogy kéne. Majszol! Majszol! Amikor levittem a kezem. Majszol! Figyelj! Majszol! Még egyszer? Nagyon szuper, hát akkor jöhet is oda a Józsikára. Arra gondoltam, hogy ez oda, ahhoz a koncertetek felállhat, hogy egy kicsit táncolni. Bocsánat, ez egy kicsit előbb azt hiszem velem, hogy én nem hallott igazán én. Szívő nélkül maradnál,
magunk. Ki az, aki elfáradt, hogy ezt az viszont? Na jó, akkor ennek körülmére megígérem, hogy még sokat fogunk táncolni, de most csücsüljetek vissza, arra kérem benneteket. Mintha a pingvinekről beszéltünk, a pingvin ugyebár egy madár, de tud-e repülni a pingvin? Képzeljétek el, van olyan állat is, egy csomó-csomó olyan állat, amelyik bár tud repülni, de nem madár. Énekelek most nektek egy dal, ez a dal madarakról szól, de az a nagyon-nagyon ügyes és szemfüles, aki eléggé figyel, mert belecsempészem ebbe a dalba egy kakukktojást, egy olyan állatot, ami bár repül, de ő nem madár. Úgyhogy nagyon figyeljetek, mert próbálok ám túljárni az eszeteket, de aki szemfüles, annak nem fogok tudni. Ez nagyon a fület. Szép az arany málik, húsárga színe csábító, bíróról is azt tudjuk, hogy így húzódó útpuntú, csúszka röppen, hügy-hügy, fenn az égben, hügy-hügy, puszka csókról átáltoz, lett a földön okrán, köz csőre van, torja van, szárnya van, meg bárja van, szíve van, álma van, fenn az égben szállj, szállj, ha bár darab. Na figyelj, mert lehet, hogy éppen most fog jönni a kapukó is. Milyen? Melyik madár az? Az a madár, az, amely...
felét azt mondják, hogy ha megijed, óvogodni mi a fejét. A struc bizonyán, na ő is egy kukom, de nagyon gyorsan kiváll. Na, akkor most terülök a székemre, és megfogom a hangszeremet, egy picit türelmeteket kéne, mert hát bocsánat, hello, hello. Hogy a hangszeremet, mert ti mondjátok meg nekem, hogy milyen hangszer ez. Nagyon ügyesek vagyok, na le is ülök, behelyezem a mikrofonomat, jöhetek közelebb egy kicsit, ha szeretnék. Yeah.
csak azért, mert biztosan nincs melegetek. Mert hogyha jó bűnös van, igen, kicsit felmelegítjük magunkat. Na szóval, tudjátok-e, ti rázni a kezeteket és a lábatokat egyszer, hallással. És hozzá még a fejeteket is. És hozzá még a popótokat is. És hozzá még a hasonlókat. Na jó, hát akkor. Az még a kérdés ehhez a dalhoz, mielőtt elkezdjük, hogy tudjátok el azt kiabálni utána, hogy senkinek, és aztán pedig kellemes karácsonyi ünnepeket kívánok!